Sziasztok, ez itt a Digital.hu médiapiaci műsora. Idén 10. alkalommal készítette el az IAB az úgynevezett EdExpect kutatását, amelyben a hazai piac reklámköltésekre vonatkozó várakozásait mutatja be 2025-re. Médiavállalatok, hirdetők, ügynökségek, szolgáltatók vezetői és munkatársai körében készült a felmérés, amelynek az eredményéről Kardos Gáborral, a Magyar Yeti Zrt. Vezérigazgatójával, a kutatás megálmodójával és vezetőjével beszélgetünk. De mielőtt belevágunk, arra kérlek benneteket, hogy iratkozzatok fel a csatornánkra. Köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívást. Beszélünk mindjárt az egyébként optimista számokról is, de a felmérés maga februárban készült, és azóta volt egy miniszterelnöki beszéd, valamint pont a mostani beszélgetésünk előestéjén az amerikai elnök is bejelentett olyan vámtarifákat, amelyel tulajdonképpen az egész világ gazdaságát érintik majd. Mit gondolsz, hogyha ez a felvétel egyébként, mármint maga felmérés ezekben a napokban, vagy holnap készülne, akkor más eredmények jöttek volna ki, mint eredetileg? Én is köszönöm a meghívást, örülök, hogy itt lehetek. Évek óta küzdünk azzal a kihívással, hogy bármilyen pillanatban végeznénk is a felmérést, jönnek újabb impulzusok, és ezek az impulzusok ugye a közelmúltban fel is gyorsultak. És érdekes módon az a válaszom, hogy a legfőbb trendekben szerintem nem. Mert az elmúlt immár 10 év tapasztalata, hogy elsősorban szakmaibb dimenziókra reflektálnak a válaszadóink, és azokat tartják fontosnak, amik így nagyon alakítják a reklámpiacot. Tehát nem kérdés, hogy egy globális vámháború az érdemben fog hatni a reklámpiacra, de ezt még senki nem tudná most se fölmérni, hogy hogyan és mennyiben. Egy csomó más közéleti politikai, vagy akár nemzetközi gazdasági tényező az csak áttételesebben gyűrűzik át, tehát elsősorban a piac belső dinamikájával vannak elfoglalva szakmai szereplők, és általában viszonylag közel járnak a valósághoz, ugye az utólagosan összevethető adatok alapján. Egy picit mesélj arról, hogy hogyan készül ez a felmérés, kik vesznek benne részt, hogy jobban megértsük a szereplőket is. Ez a felmérés ugye azzal a céllal készül, hogy valamilyen fajta szép magyar szóval ilyen market sentimentet, tehát egy ilyen piaci közérzetet mutasson meg azoknak a szereplőknek, akik valamihez mérni szeretnék a saját terveiket, és el akarják képzelni, hogy az adott évben mire számíthatnak. És ilyen értelemben ez nem mondható egy nagyon professzionális statisztikai kutatásnak, hanem ez egy kifejezetten jó merítésű felmérése annak, hogy ugye elsődlegesen az IAB tagszervezetei, meg a hozzánk közel álló hirdetők és további kommunikációs csoportok mire számítanak. Úgyhogy itt egy viszonylag tág körben az IAB és az ÖRT elérési körében kérünk szakmai véleményeket, azt kérjük, hogy lehetőség szerint egy cégtől ne sok embertől ki, mert a vélemények konvergálnak ott egymáshoz házon belül, és ezekből próbálunk egy minél heterogénebb és minél több csoportot reprezentatívan képviselő válaszadói kört kipréselni, de nem állítjuk, hogy ez mindig sikerül, tehát van olyan év, amikor egy-egy csoport alul reprezentált, hogyha ez kirívó, akkor ezt szoktuk is jelezni a kutatásban. A válaszadókat horizontálisan és vertikálisan is lehet szegmentálni, tehát itt vannak médiaügynökségek, médiavállalatok, szolgáltatók, hirdetők és vezetők, és beosztottak is, ha jól értem. Kik az optimisták ma, és kik a pessimisták? Azt kell mondjam, hogy kevés évben tértünk el attól az általános trendtől, hogy a pénzhez legközelebb állók szoktak optimisták lenni. Tehát a válaszadóink között a hirdetői kategóriába tartozók jellemzően nagyobb költési szinteket prognosztizálnak, a bármely csoportnál dolgozók közül a felső vezetők vagy a legfelsőbb döntéshozói kategóriába tartozók jellemzően szintén optimistábbak, akik egy kicsit kevésbé közvetlenül hatnak a pénzre, tehát mondjuk a piaci csoportok közül ugye minél távolabb megyünk, a legtávolabb talán maga a média szereplők köre lehet, akik alapvetően befogadói a hirdetési költésnek, ők pessimistábbak, ők óvatosabbak, ők mindig bátortalanabbak, és ez igaz arra is, vagy igaz a döntéshozástól távolabb dolgozó, inkább végrehajtó szerepekben dolgozó munkatársakra is, ők szintén óvatosabbak. És te, mint cégvezető, akkor te optimista vagy? Mert én például elég pessimistának látom ezt a ránk váró évet, hogy őszinte legyek.
Részben osztom a pessimizmusodat, tehát azt gondolom, hogy média szereplőként és cégvezetőként olyan nagyon rendkívüli optimista hangulatra nem sok okom van, de érdekes módon ez a piac általános helyzetével jobban összefügg, mint pusztán szűken az a bizonyos reklámpiaci várakozás, amiről az Adexpect kutatás szól. Ott azt gondolom, hogy egy többé-kevésbé reális összképet nyújt ez a kutatás, és az elmúlt évek ezt nagyjából igazolták. Függetlenül attól, hogy ahogy elmondtam, őszintén megszoktuk jelölni a kutatás méretét, jellegét, tehát hogy ez nem egy szuper reprezentatív kutatás. Van egy optimizmus kutatás része is ennek a felmérésnek, és ott azt figyeltem meg, hogy összességében pozitív az összkép, de a pessimisták egy év alatt a 3-szorosára nőtt a pessimisták aránya, ha jól emlékszem. Figyeltem is, hogy mennyire van most tele a poharad, így próbálom megbecsülni, hogy az most félig tele vagy félig üres, mert konkrétan erről van szó, hogy azt az eredményt, amit idén ez a kutatás hozott, azt egyértelműen pozitívnak kell értékelnünk, hogyha azt nézzük, hogy az optimizmus kutatás, ami az egész Adexpect kutatáson belül külön csak tényleg a hangulatot, közvetlenül a hangulatot akarja felmérni, arra kérdez rá, hogy a saját cégét illetően, vagy az egész piacot illetően összességében hogy érzi magát, mennyire vár arra, hogy ez egy jobb év lesz, mint az előző, vagy rosszabb, számok nélkül. És az látszik, hogy körülbelül a 3/4 a válaszadóknak továbbra sem pessimista, tehát vagy semleges, vagy a tavalyinál jobb évre számít. De hogyha az összes megoszlást nézzük, akkor az igazán optimisták jelentősen kevesebben lettek, és a pessimisták meg érdemben többen. Tehát ez a pohár, ez tényleg félig tele, félig üres, továbbra is egy döntően optimista piacról beszélünk, de a tavalyi összképhez képest ez az optimizmus gyengült. Visszakanyarodva az Adexpect kutatáshoz, hogyha az elmúlt évek eredményeit nézzük, akkor a várakozások a tények ismeretében mennyire jöttek be? Elég jó aránnyal találják el a válaszadóink a valóságot. Tehát én azt gondolom, hogy a legfőbb tényezők, amikre itt figyelni érdemes, azok inkább tényleg a nagyságrendek, meg a főtrendek. És azokban az években, amikben az IAB Adexpect és az Adex párhuzamosan már elkészült, ott ezek a számok egymáshoz jellemzően viszonylag közel voltak, de amikor elkészül egy ilyen kutatás, és ugye 2000, nem tudom, elspoilerezhetem-e, süthetem-e már a fontos számokat, mert hát mindegyik publikus már. Tehát amikor most az hazai piacra egy 10,9%-os növekményt várnak a szereplők, akkor ebből nem a 9 vagy a további századpontosságú becsléseket érdemes leszűrni, hanem ez a 10-12% közötti növekmény, amire ők számítanak, amire mi IAB tagok és hozzánk közel álló válaszadók számítunk, az összességében az egészséges, normális, rendkívüli visszaesésre, vagy nagyon rendkívüli kiugró növekedésre nem számító válaszkategóriai 10 év alapján. Tehát ez egy ilyen nyugodt piacfejlődést mutat látszólag, miközben a külvilág nagyon turbulens, és minden csak nem nyugodt. Na, és akkor most már rá is kanyarodtunk az eredményekre, és reflektálok a félig üres vagy félig teli pohárra, hogy ez a 10,9%-os növekedés, ez tök jó hangzik, de én ebből azt látom, hogy viszont a hazai piac növekedése az ennél szerényebb az elvárások szerint, tehát megint a globális szereplők fognak nagyot kaszálni a piac érzete szerint? Ez egyértelműen így van, tehát jelentősebb növekményre számít minden válaszadó a teljes magyarországi piac tekintetében, mint a hazai szereplőknél lecsapódó költés tekintetében. Ugye itt mindig ilyen definíciós részleteknél fontos leragadni, hogy úgy próbáljuk megkülönböztetni a kettőt, hogy hazainak azt tartjuk, akinek a működésének minden fontos ilyen értékvezérlő tényezője hazai. Tehát itt adózik, itt alkalmazza a munkatársait, itt végzi az üzleti tevékenységének a döntő részét, és ilyen értelemben a hazai szereplők prognózisa az következetesen minden évben szerényebb, mint a teljes piacé, teljes magyar piacé. Az ugye csak, hogy hangozzék el a szám, az 7,9%-os növekmény prognosztizál az idei évre ez a felmérés. És azt kell mondjam, hogy a trend az érdekes itt is, mert míg a nemzetközi szereplőkkel együtt a teljes piac növekedését egy picivel szerényebbre értékelték az idei felmérés válaszadói, mint a tavalyi kutatás mutatta, ehhez képest a hazait
pedig egy kicsit erősebbnek. Tehát 2024 elején szerényebb növekedésre számított a válaszadóink köre abban az évben, mint amire idén számítanak. Ez tavaly úgy alakult, hogy igen, 10,9%-ról, bocsánat, nem jó számot mondok, 5,4%-ról 7,9%-ra nőtt meg az a várakozás, hogy fog alakulni a kifejezetten hazai szereplőknél learatható költés. És mit gondol a szakma, mik lesznek a húzó területek? Minden időszaknak megvannak a buzzwordjei, most azt gondolom, hogy a Connected TV és a retail média az, ami mindenhonnan jön, ezek a legerősebb húzó ágazatok? Érdekes módon a kettő közül az első abszolút, tehát azt kell mondani, hogy a kutatás történetében ritkán volt ennyire kiugró dominanciája egy területnek, mint ahogy most tényleg a Connected TV-től sokat vár a piac. Tehát nagyon sok a nyitott kérdéseinkre és nagyon sok válaszban a Connected TV említődött, és a számok szerint is ez a legkiugróbb trend, vagy a legfontosabb jelensége az idei médiapiacnak. Itt számítanak a digitális médiapiacon, itt számítanak a legnagyobb reklámköltés növekményre. Nyilván itt van egyfajta bázishatás is, tehát a sokkal régebb óta, sokkal mélyebben belakott területeken már kevésbé dinamikus a növekmény, de a retail média ehhez képest növekedés várakozásban nem ennyire kiugró. Tehát sok az említés, de a növekedést azt ott nem várják ennyire jelentősnek. A top 3-ban még a videó in-stream hirdetések fértek be, ami megint nem meglepő, mert évek óta sláger téma, hogy egyre több mozgóképes hirdetés egyre inkább a tényleges videótartalmakhoz kötődve fog megjelenni, és a social-ön belül is a fizetett kategória az, ami még az idei év nagyon kiugró témája lehet. És hát vannak ugye a trendjeink is, hogy mik azok hogy milyen jellegű faktorok fogják ezt az egész piacot még irányítani, és ott azt kell mondjam, hogy évek óta és idén is az adatalapú költések a legmeghatározóbbak, tehát hogy ez fogja segíteni azt, hogy dinamikusabban nőjön a piac. Ezen kívül bekerült a top 3-ba már az AI, tehát egyértelműen a mesterséges intelligencia hatása az sokféle területről fog begyűrűzni a reklámköltésbe, és a második legmarkánsabb jelenség jelölték a válaszadóink, és ami még hat majd nagyon a piacra, az az áremelkedés. Tehát noha nem volt a tavalyi infláció annyira kiugró, a válaszadóink várakozása szerint a nominális, mert itt nem ragozzuk túl, de hogy logikailag az ember a számokra gondol, a nominális reklámköltést érdemben növelni fogja a reklámpiaci áremelkedés. És mi az, amit a legjobban fél a piac? Hát a legjobban fél a piac, ez a jelenségek között kettőt tudok kiemelni, amit végül is ezen a plusz-minusz 3-as skálán negatív értékkel honoráltak a válaszadóink. Az egyik a klasszikus szép Európai Uniós szakkifejezéssel élve a very large online platforms, tehát hogy a nagy globális szereplőknek a platformjai, amiknek a forgalomterelési tevékenysége az radikálisan átalakul, részben az üzletpolitikájuk, részben a közéleti trendek, részben az AI hatás miatt, tehát hogy azzal, hogy ők kevesebb forgalmat adnak, meg hogy máshogy működnek, ezzel az ő tevékenységük a válaszadóink szerint vissza fogja húzni, tehát egy kicsit negatívan hat majd a piacra. A másik, amit ilyen negatív tényezőként említenek, összesen 2 volt a 20 körüli felsorolásból negatív értékkel. Tehát a másik negatív az a szuverenitási hatóság tevékenysége, amit ugye mi nem kérdezünk kvalitatíve, tehát nem magyarázzák el a válaszadóink, hogy miről van szó, az ehhez kapcsolódó piaci bizonytalanság. Tehát, hogy a hazai média szereplők tevékenysége és a szuverenitási hatóság működése hogy viszonyul egymáshoz, ez biztos, hogy egy bizonytalansági faktor, tehát nem kell ahhoz a politikai aréna bármelyik oldalán ülni, vagy nem kell ahhoz hirdetőnek, médiatulajdonosnak, médiavállalkozónak, vagy bármelyik egyéb kommunikációs területen dolgozónak lenni, hogy úgy érezzük, hogy ez egy bizonytalansági faktor, mert a piac nem tudja, hogy mivel számolhat. És akkor erre nem csak a médiavállalatok válaszadói válaszoltak így, hanem akkor az egész piac. Tehát ez nem, itt az összpiaci várakozás lett negatív, igen. Na, de bízzunk abban, hogy folytatódik az a trend, hogy az előrejelzések azok nagyjából köszönő viszonyban vannak a tényekkel, és akkor majd egy év múlva nézzük meg, hogy mire jutottunk. Köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívásunkat, és meséltél az Adexpectről. Köszönöm, hogy itt lehettem. Ha tetszett ez a műsor, kérlek iratkozzatok fel a csatornánkra, és nézzétek a folytatást is. Sziasztok!
you.